hát itt vagyunk Dublinban, végre! Eszünk, isszunk, felfedezzük a környéket. Az egy kicsit csípős. Túl sívós. Donegal igazából észak-nyugaton van, úgyhogy hát át fogjuk szelni az országot. Finally in Donegal. Bocsi. Thank you for flying with Iberia Express. Have a good flight. As you can hear, we are on the plane already. Last time we were on the bus, now on the plane. In the next cut we are gonna be in... The bus. We are right to Dublin. The flight was perfect. I might say that it's one of the best flights that we have ever had. So, and as soon as we got to the airport, we just took the bus outside. It was pretty easy, 10 euros to the city center, and now we have to walk a little bit before we drop our bags. Na, meg vagyunk, éppen most adtuk le a hátizsákunkat ezen a helyen. Tegnap Ángel találta ezt a helyet, volt is rá alkalmazás, úgyhogy le is foglaltuk igazából már tegnap este. Most csak jöttünk, kaptunk egy ilyen számot nyilván, amit majd bemutatunk, és úgy kapjuk vissza a hátizsákunkat. Úgyhogy most már csak egy hátizsákkal vagyunk, ami nyilván itt van a hátamon. Úgyhogy most szabadok vagyunk egészen estig. Most van körülbelül egy ilyen 11 óra 30 perc, és körülbelül egy ilyen 6-7-kor fog nekünk menni majd a busz Donegalba. Szóval most lényegében itt van előttünk egy egész nap, amit itt fogunk eltölteni Dublinban. Na hát itt vagyunk Dublinban, végre, nem tudom már mióta tervezzük ezt a kirándulást, de végre összejött, itt vagyunk, megérkeztünk. 8:50-kor indult Madridból a gépünk, körülbelül egy ilyen 10 óra 30-ra érkeztünk, meg 2,5 órás volt az út, viszont itt egy órával korábban, szóval, hogy ilyen 10 óra 30-ra megérkeztünk, hiába utaztunk 2,5 órát. Körülbelül ezt az utazást szerintem egy ilyen 2 hónapja tervezgetjük. A terv az volt, hogy vagy Belgiumba megyünk, vagy Hollandiába, vagy pedig Franciaországba. De mivel már meglátogattuk ezeket az országokat, igaz, hogy nem olyan sok helyet, de egy párat már meglátogattunk, úgy voltam vele, hogy szeretnék valami új helyre jönni és kipróbálni valami újat. Ami fontos szempont volt az, hogy mennyit kell fizetnünk a repülőért és mennyit kell fizetnünk a szállásért. És mivel találtunk egy nagyon jó szállást Donegalban megyünk, ez nem egy nagyváros egyébként Írországban, most Dublinban vagyunk, ezután fogunk majd Donegalba menni, és azért választottuk egyébként egy kisebb város, mert ott nyilván kevesebbet kell fizetni a szállásért is, úgyhogy igazából ez volt a döntő szempont. Tehát ez az egy hét, amit Donegalban fogunk eltölteni, ez körülbelül arról fog szólni, hogy eszünk, isszunk, felfedezzük a környéket, van körülöttünk egy tó, van körülöttünk egy hegyes térség, van körülöttünk egy kilátó, amit egyébként gyalogtáv is meg tudunk tenni, vagy biciklivel, ezt még nem tudjuk, hogy fogjuk megtenni, de a lényeg, ezért választottuk egyébként Donegalt, de most ezt a napot itt Dublinban fogjuk eltölteni. Most szerintem meg fogunk inni egy kávét, és utána pedig megyünk és felfedezzük egy kicsit a város, bőven ilyen 6 óránk, úgyhogy nyilván szeretnénk majd sörözni egyet, kávézni egyet, kajázni egyet, irány, és fedezzük fel Dublint. She hasn't got a penny, she hasn't got a penny to and it's És most a Trinity College után pedig eljöttünk egy helyre beülni, aminek az a neve, hogy Doom Slice, és nyilván a slice az ugye szeletet jelent, és itt konkrétan egy nagyon szendvicsre hajazó dolgot fogunk kapni. Olyan, mint hogyha egy szendvicsre vagy egy pizza alapra tennék rá a feltétet, volt különböző ilyen 6-7 féle. Körülbelül egy ilyen 5-6-7 euró volt egy ilyen szelet belőle, és rendeltünk 2 sört is. A 2 sörért pedig Ángel 15 eurót fizetett. Oh, okay. Yes, the first meal in Dublin, az első kaja Dublinban.
Mert megmutatom így is, hogy körülbelül hogy néz ki. Kecskesajt és karamellizált hagyma van ezen. But it's so good. Ami nagyon jó benne, hogy a kecskesajt és az édes, a lekvár so good together, but it's always a good, ez mindig egy jó párosítás. So this one's called carnitas something. It's like with hot sauce. So it's the same as tacos. It has the same carnitas as Mexican tacos, so it's amazing. But it also has like a sour cream, like a guacamole sauce on the top with a little bit of pickled onion, I would say. So it's a little spicy, but it's super good. And we also order this hot honey. It's like a dip. And it's obviously tastes like honey, but has like this punch that is quite spicy. It's just perfect. A pulled porkos, amit Ángel evett, azon nagyon-nagyon-nagyon finom volt a pulled pork, de ami a legjobban tetszett nekem, az a csípőssége az egésznek, mert volt egy ilyen, még most is érzem a csípőset a számon, de tudjátok, nem ez a nagyon-nagyon erős csípős, hanem ilyen, ami könnyen fogyasztható, viszont mégis érzed a szádba, úgyhogy tökéletes volt. It's time to give points or rate the food. You need to decide how good was the food. 10 is the best, 1 is the lowest. To yours, I will give a 9, 9.5 maybe. And the one that I have like maybe 9, 8.5. Just that I felt it was a little bit greasy when I ate it. I felt like it was a little bit oily in my hands. But the flavor... Én mind a kettőre 8 pontot fogok adni. I will give 8 points to both of them. Yeah. We have still 6 days here in Ireland. Only from here, if we can go through here, I don't know. Most a Dublin Gardenbe, ugye a Dublin kertet jelenti. Utána néztem egyébként egy pár információnak Dublinnal kapcsolatban. 1,4 millió ember él Dublinban, és ezt azért néztem meg egyébként, mert így, amikor a belvárosban voltunk, akkor nagyon sok ember volt körülöttünk, és most, hogy ilyen kicsit ilyen chillesebb helyen vagyunk, nyilván egy turisztikai látványosságnál vagyunk, ahol sok ember van. De vannak olyan helyek, ahol egyébként így nem nagyon találkozol emberekkel, tehát ilyen tök nyugis. És ugye említettem, hogy a Dublini kertben vagyunk, ahol a Dublini kastély található meg. Ez körülbelül 1200 környékén épült. A múltban ez a britekhez tartozott, egy ilyen erődítmény, védelmi erődítményként működött. Actually, I love this weather. I don't say that I love more than the Madrid weather now. It was perfect weather in Madrid. It wasn't so cold, it wasn't so warm. It was very good. Here is definitely different. It's more windy and more cold, but with the scarf and with the big jacket, actually it's very comfortable. Most a Christchurch katedrálisnál vagyunk, legikonikusabb és a legrégebbi épülete Dublinnak. A föld alatt egy hatalmas kripta található, és hát Írországnak ez a legnagyobb középkori kriptája a 12. századból, ami körülbelül 63 méter hosszú. Ami egyébként még ilyen egy nagyobb dilemma volt az, hogy milyen ruhát hozzunk magunkkal, vagyis nem az, hogy milyen ruhát, hanem az, hogy mennyit. Azért, mert egy hátizsákkal jöttünk, nem vettünk egyéb kézipodgyászt, illetve ilyen nagyobb csomagokat. Elég limitált számban fértek bele az ilyen vastagabb pulóverek, illetve nadrágok. Ami leginkább tetszik az most, hogy minden nagyon közel van egymáshoz, igazából sétatávolságra meg lehet tenni ezeket a távolságokat.
az előző hely óta körülbelül egy ilyen 5-6 percet sétáltunk. Most pedig itt vagyunk a Szent Patrik parkban, mögöttem pedig a Szent Patrik katedrális van. Egy-két dolgot Szent Patrikról, meg gondolom, hogy az ő neve mindenkinek ismerős. Március 17-én ünnepeljük ezt az ünnepet. Lényegében ez az ír kultúrának a napja, vagy az ír nemzetiségnek a napja. A mítoszok vagy a kultúra alapján ő hozta el a vallást Írországba, kiűzte a kígyókat az országból, legalábbis így olvastam, és hát azóta lényegében ezen a napon az emberek felvonulnak, zöldbe öltöznek, és az egyik legnevezetesebb ilyen védjegye magának ennek az egész felvonulásnak, vagy ennek az ünnepnek a lóhere. És ez a lóhere nem csak a szerencsét szimbolizálja, de ugyanúgy Szent Patriknak a tanításait is. Pretty cool to come here to try the bars, the food. There's a lot of bars. I think that's more like the most interesting part of Dublin. Like the culture of bars, having the Guinness and drink, and you know, the music in the bars. Itt pedig azon kaptok magunkat, hogy egész éhesek vagyunk, úgyhogy a TikTokon találtunk egy szendvicsezőt, és hát igazából oda mentünk el. I don't know exactly what I found everywhere. I think I found this on TikTok. So this place is called Doughboys. I think that's how it's pronounced. It's like a sandwich place. So it's pretty famous, or it was pretty popular on TikTok. And we just came to try. We ordered like Korean bar steak sandwich. I'm a little bit worried for the pickled jalapenos because I'm not really a huge fan of jalapenos, but I think they're gonna be quite good. And we also ordered some hash browns next to it, hash browns. Amit rendeltünk, ez ilyen burgonya rántott szelet, sőt burgonya szelet, nem tudom, hogy kell mondani. Tudjátok, milyen íze van? Kicsit olyan íze van, mint a lapcsánkának. Szerintem kb. Ugyanúgy lereszelik a krumplit, és ugyanúgy megsütik, mint a lapcsánkát. Nagyon finom, ropogós, meg nagyon friss, úgyhogy kóstoljuk meg a szendvicset. Nézzéd! Hús van benne, saláta, jalapeno, sajt, meg egy ilyen koreai szósz. Király! Szóval a krumpli az 3,80 € volt, a szendvics pedig 10 €, illetve még egy kólát vettünk. Azért kicsit csípős. Túl sípős. So to the hash. Bocsi. Sajadlas. Like this. Sandwich 7 is too spicy for me. I don't think I will eat it again. Yeah, I like the previous one more, so I would say for this like 7 point also. That is good. I mean, I think the beef was interesting, and it's typical Irish beef, so maybe you just need to try a different type of But the bread meat- next time. I was hesitant to eat spicy, But the meat, both of the places were super good. Like really, Yes. the pulled pork also here, like very good. amazing. Park után eljöttünk igazából most sétálni egyet. Bementünk egy ilyen szuvenírboltba is venni mágnes természetesen. Elkezdtük gyűjteni a mágneseket, szerintem a legelső kirándulásunk alkalmával. Szerintem az első kirándulásunk az 2020-ban volt, vagy 21 legelején. Most sétálunk a hely felé, ahol leadtuk a hátizsákjainkat, és igazából ahogy felvesszük a hátizsákot, rögtön megyünk is a buszállomásra. 3 óra 50 percet fogunk utazni, nem tudom, azt hittem, hogy egy ilyen 1,5-2 órát fogunk utazni. Donegal igazából északnyugaton van, úgyhogy hát át fogjuk szelni az országot, de hozzunk magunkkal a kártyát, szerintem fogunk nintendozni vagy valami. Ő szerintem sokkal gyorsan el fog telni, illetve hoztam magammal a könyvet, amit elkezdtem már olvasni egy ideig, és be szeretném fejezni, úgyhogy ez lesz a terv ez alatt az idő alatt, de most be fogunk még menni egy élelmiszerboltba, hogy vacsorára vegyünk valamit. Körülbelül egy ilyen 9 óra 20-ra fogunk megérkezni,
Donegalba, és 10 óráig lehet becsekkolni, és valószínűleg utána már nem nagyon fogunk kimenni a városba, hogy felfedezzük meg ilyesmi, mert már késő lesz, úgyhogy valószínűleg fogunk majd aludni, és majd utána másnap fogunk kimenni. Vagyunk a buszállomáson, közben elmentünk, vettünk innivalót, illetve 2 szendvicset az útra. Körülbelül szerintem egy ilyen 20-25 perc múlva fog indulni a busz. Amit nem bánok egyébként, mert most folyamatosan végig sétáltuk az egész várost, és már a lábam egy kicsit fáj. Vettem egy új cipőt konkrétan erre a túrázásra, ugye majd Donegalban azért más terepeken fogunk mászkálni, és mindenképp éreztem azt, hogy muszáj vagyok venni egy cipőt, és tök jó, nagyon kényelmes, meg minden, csak azért így hosszabb távon, meg első használat, vagy első alkalom után nyilván egy kicsit így fáj még benne a lábam, de gondolom, hogy majd így holnap után, amikor egy kicsit megnyúlik a cipő, már jó lesz. Na, újra itt vagyunk a buszon. Igazából egy ilyen 10 perce hagytuk el az állomást, Angel beüzemelte a Nintendóját. Végre volt egy egyszeri szünetünk, amikor elmentünk igazából a mosdóba, vettünk egy ilyen chipszerűséget, és ja, azóta pedig újra itt vagyunk a buszon és utazunk. Finally in Donegal! Itt pedig látjátok, hogy már nagy volt az öröm és a boldogság, hogy megérkeztünk, hagytak nekünk kulcsot, mivel már senki nem volt ebben a szálláson, de utána már csak fogtuk magunkat és lefeküdtünk. Itt látjátok a szobát, de majd ebből még többet mutatok nektek a következő videóban. Hogyha ez tetszett, akkor légy szíves, nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára, és akkor a következőben pedig találkozunk. Sziasztok!